Első verzió, bemutatom focilabdát és kézilabdát. Viszjük picsa. Dominikának szóltam. Segjuk. Miki! Ott van! Segjuk Miska! Az olyan, mint egy papagáj. Utánozja a focilabda az ágostont. Azért nem is tudom, miről van szó! Ezt a balfaszt. Menjünk és nézzük meg a kurvákat. Szürágoston. Ott vannak ám a kurvák, jól nézzek, bazd meg. Milyen konvektorok? A tején? Lopakodjunk már ott. Oké. És indul a lopakodási mód, azokat nem kell. Csöndes sört. Áki, itt nem bűztel, bazd meg, még ő sem bírja. Ott ülnek a kurvák. Figyelj. Dorika! És most lopakodjunk. Olyan, hogy fogjuk, mint az omukát. Mindig azok vagyunk, nem? Fújja a sörényedet a lópatkó. Figyeljetek, mondok egy viccet. Kiáll a slicce. Nem. Na, mi van akkor, hogyha 2 cigány tehenet lop? Van eszem, vagy focilabda? Húzom, hogy az ágyába. Húzom, hogy az ágy. Húzás visz az ágyába. Figyelj, mi a angolul, mit jelent a rossz buzi? Mit jelent angolul a rossz buzi? Buzi rossz. Egy sokkal. Én mennyi kis cigány gyerek. Imi rokonai. Ott egy bajk. Meglém! Nugát! Ilyen mennyit. Mondjatok egy viccet. Kiáll a slicced. Aj, ez már volt. A szövegem.